A részfaszú Bagoly és Buksi. Egy szép nyári alkonyon, mikor Buksi nem talált haza az erdőből, karácsonyi hangulat lepte meg a tájat. Télapó vadászni indult. El akarta ejteni azt a vadat, melyet több ezer éve próbáltak már egyiptomiak, maják, inkák, keresztes lovagok és celebek csapdába csalni, de mint hiába. A galád vadozó mindannyiszor okosabb volt náluk. Télapó most, a mindent eldöntő csatában brutálisan nézett ki. Arcára egy szájból indítható rakéta volt szerelve, kabátja ujját egy láncfűrész húzta le. Fél évig minden este gyúrni járt, úgyhogy a testére se lehetett panasz. Deltája szerte szétszaggatta piros szolgálati gúnyáját, ennek is köszönhetően az utóbbi időkben a nők kedvence volt. Ki is használta sármját és hetente eljárt a szatéba csajozni. Azok a fergeteges éjszakák, amiket akkor töltött otthon a csajokkal, mikor télanyót elküldte az anyósához, hányszor kívánta már vissza őket. De most már csak a részfaszú Bagolyra tudott gondolni. Rágondolt akkor is, mikor mozgolódást hallott a bokorból. Minden idegszála a potenciális zsákmány mozdulatára figyelt, kegyetlenül megfeszítette a húgyszökkentő izmát, és behúgyozott. A meleg lé csak úgy csorgott le a lábszárán, de őt ez most nem érdekelte. Célzott és lőtt. Szájából a rakéta egyenesen a bokorba tartott és behatolt Buksi személyes terébe. Szerencsétlen állat azonnal megváltoztatta halmazállapotát és szafatokban csapódott Télapó bicepszére, aki meglepetésétől megrészegülve elkezdett sugárban hányni. Mikor tele lett a hócipője, abba hagyta és kiította a föld lakosságának 78%-át.